Stresszoldó meditáció. Helyezkedj el meditációs ülésben, kényelmesen, úgy, hogy a törzsed merőleges a talajra, legyen a gerinced megtartva, tenyereid a térdeden nyugszanak, és egy mély belégzés és egy azt követő kilégzést engedj meg magadnak, és figyeld a testedet, hogy hol szorult be a feszültség, és onnan fújt ki. Majd megint egy belégzés, kilégzéssel fújt ki a feszültséget. És vidd a figyelmedet a fejtetődhöz, és a fejtetődtől haladva lefele, lazítsd el az izmaidat, ellazulnak az arcizmok, ellazul a nyak, ellazul a váll, ellazulnak a karok, ellazul a mellkas, a törzs, ezeket körülvevő izomzat. Ellazul a has, ellazul a medence, ellazulnak a combok, ellazulnak a lábszárak, és ellazulnak a lábfejek. És most csak szép lassan lélegezz. Lassítsd a légzésedet, a belégzést, a kilégzést. Már most érezheted, hogy könnyebb vagy. Még egy belégzés, kilégzés, könnyül a test, és most vidd a figyelmedet a gát területére, a gyökér csakrához. És lásd meg, ahogy ezen a területen, mintha egy lótuszbimbó lenne, ez megnyílik egy jobbra forgással. És ahogy forog, ez a forgás felhoz minden olyan félelmet, ami a gyökereiddel, vagy a gyökértelenségeddel kapcsolatos. A forgással kipörgeti, kiviszi a testedből. Minden olyan félelmet, ami az egzisztenciáddal kapcsolatos, az anyagi létezéseddel, a múltaddal.
Engedd, hogy ezek távozzanak. Bármi, ami megjelenik, rendben van, engedd, hogy távozzon, kiforogjon. Majd vidd tovább a figyelmedet a 2. energetikai központhoz, a szakrális csakra területére, és lásd, ahogy itt is megjelenik egy lótuszbimbó, kibontja a szírmait, egy jobbra-forgással, és minden olyan félelmet, szorongást kiold, felold, ami korábban ebben a központban tárolódott, vagy az ehhez kapcsolódó szervekhez. Félelmet attól, hogy ötlettelen vagy, hiányzik a kreativitásod, kapcsolati nehézségek, most távoznak. És most vidd a figyelmedet a 3. energetikai központhoz, a köldökcsakra területére, a köldökhöz. Lásd, ahogy itt is megjelenik egy lótuszbimbó, ami fényes, és egy jobbra forgással kibontja a szírmait, és ez a forgás felszínre hoz minden olyan félelmet, ami túlzott önérvényesítésből fakadt, akaratosságból, vagy akár túl erőltetett szándékból, amikor erősebben akartál befolyást gyakorolni másokra, mint hogy önszabályoztál volna önmagad irányába. Engedd, hogy ezek a félelmek most megjelenjenek. És a forgással kioldódjanak, feloldódjanak, és kioldódjon, feloldódjon minden ezekkel kapcsolatos stressz és feszültség. Engedd, hogy a forgással távozzon a testből. Majd vidd tovább a figyelmedet a szív csakra területére, és lásd, ahogy itt is megjelenik a lótuszbimbó, fényesen ragyogva, és egy jobbra forgással lásd, ahogy kibontja a szírmait, és ez a forgás felszínre hoz minden olyan félelmet, stresszt és szorongást, és kipörget innen, ami azzal kapcsolatos, hogy azt érezted, hogy nem vagy szerethető, vagy úgy érezted, hogy elhagynak, elutasítanak, támogatás nélkül vagy, magadra vagy hagyva. Amikor kicsinek érezted magad, vagy kevésnek, engedd, hogy az ezzel kapcsolatos félelmek kioldódjanak, feloldódjanak, a forgással engedd, hogy távozzon a testből, és elillanjanak. Majd vidd tovább a figyelmedet a torokcsakra területére.
Lásd, ahogy a torok területén megjelenik egy lótuszbimbó, kibontja a szírmait, egy jobbra forgással, és ez felszínre hozza, ez a forgás, minden olyan feszültséget, ami abból fakad, hogy visszafolytottál szavakat, nem mertél beszélni, amikor beszélni kellett volna, vagy beszéltél, amikor jobb lett volna csendben maradni, és ez frusztrációt okozott számodra, torokszorító érzést. Engedd, hogy ezek most kioldódjanak, feloldódjanak, és a forgással távozzanak a rendszeredből. És most vidd a figyelmedet a harmadik szem területére, a hatodik energetikai központhoz, amit a fejedben találsz meg, hogyha bevezetnél egy egyenest a két szemed között, illetve egy függőlegest a koponyádba, akkor ezek találkozási pontjában helyezkedik el, képzeletben és a valóságban is. És lásd, hogy itt is megnyílik a lótuszbimbó, és egy jobbra forgással kibontja a szírmait, és ez a forgás felszínre hoz minden olyan félelmedet, feszültséget, ami gondolati zavarokból támadt, vagy téves elképzeléseid voltak, téves illúzióid, és feleslegesen gyártottál le magadnak félelmeket, szorongásokat, amelyek nagy része hamis volt, csak magadnak nehezítetted a helyzetedet a szorongással. Engedd, hogy ezek is kiforogjanak, kipörögjenek. Kísérheti ezt egy nagy kilégzést is. És most vidd a figyelmedet a koronacsakra területére, a fejtetőd közepére, ahol megnyílik egy lótuszbimbó egy jobbra forgással, ragyogva, és eloszlat, felhoz minden olyan félelmet, ami abból fakad, hogy nem hallgattál a belső hangodra, elnyomtad az intuíciódat, az ösztönös megérzéseidet. Engedd, hogy most ezek a félelmek, szorongások, feszültségek is távozzanak. És akkor, hogyha ezt megtetted, akkor vidd a figyelmedet 20 centivel a fejtetőd fölé, a 8-as csakra területére,
Lásd, ahogy itt is megnyílik egy lótuszbimbó, és kiold minden olyan félelmet, ami a tiszta tudatosság teréhez való kapcsolódásnak a félelme. Hogyha vannak itt blokkok, félelmek, gátak, akkor engedd, hogy ez is kiforogjon, kipörögjön. És most figyeld meg, hogy ezek a lótuszok, amelyek egymást követően megnyíltak és forognak, most szépen összehangoltan, mint egy függőlegesen lógatott gyöngysornak a szemei összehangoltan működnek, forognak fényesen, és ez folyamatosan tisztítja az energetikai rendszeredet, oldja a félelmeket, a blokkokat, és az ebből fakadó feszültségeket, stresszt, és láthatod akár azt is, ahogy ezek forognak, hogy távoznak a testből lenyomatok, vagy a stressz és a feszültség akként távozik, mint hogyha egy sűrű, olajos váladék lenne. Távozhat ez lefele, a föld irányába, az anyaföld magába szívja, és majd átalakítja. És most figyeld csak meg magadat, hogy van-e a testedben olyan terület, ahol még érzel feszültséget, érzel összehúzódást, izomösszehúzódást, vagy ahol nagyon zsibbad, szúr. Csak figyeld meg, hogy hol helyezkedik ez el, van-e bármilyen formája, alakja, hőmérséklete, színe, lehet, hogy egy konkrét tárgynak a formáját veszi fel, és hogyha ezt már látod, akkor képzeletben dőljél hátra, mint hogyha egy virágos réten, egy mezőn hátra dőlnél a fűbe. És engedd el magad, miközben érezheted, hogy rád süt a nap,
és a napnak a sugarai az erős fénye elkezdi kioldani, feloldani ezt az alakzatot. Olyan, mintha a nap bevilágítana a testedbe. Mint hogyha a napsugár benned lenne, és ez a fény feloldja, körbe öreli ezt az alakzatot. Áttranszformálja. Figyeld meg, ahogy a fény érkezik a fejtetődön keresztül, és kilazítja ezt a formát. Érezheted azt is közben, hogy a sejtjeid kilazulnak, a szervek kilazulnak. Érezheted, hogy árad a napnak a fénye. És ahogy ez végighalad a testeden, illetve azon a testrészen koncentráltan, ahol a kellemetlenség érzetet érezted, közben láthatod kívülről magadat, ahogy fekszel a fűben, kilazítva a testrészeid, a fejed, a vállaid, a karok, a törzsed, a lábaid. Olyan vagy, mint egy boldog gyermek, aki csak fekszik a fűben, és élvezi a napsütést, kívül is, belül is. És ez a belső fény, ez folyamatosan, lazítóan, oldóan hat rá. És most már érezheted azt a testedben, hogy lazább vagy, és közben érkeznek olyan betöltések, megerősítések neked, hogy tudom milyen ellazulni, tudom, hogy hogyan lazítsam el magamat, tudom, hogy hogyan pihenjek, hogy megengedem magamnak a pihenést, tudom, hogy minden olyan helyzet, ami kihívás elé állít, azt képes vagyok lazán és könnyedén megoldani.
ügyes vagyok. Tudom, milyen érzés, hogy szerethető vagyok, hogy szeretem magamat. Tudom, milyen érzés önmagamhoz kapcsolódni. Tudom, milyen érzés, hogy megengedhetem magamnak, és megengedem magamnak a könnyedséget, és az ellazult testi és lelki állapotot. És ez így van, így van, így van. Még feküdj itt egy kicsit a réten, gyűjtsd be magadba a napnak az erejét, érezd át azt az örömöt és boldogságot, amit a nap ereje ad neked. És szép lassan üljél fel, és tudd, hogy visszatérsz a fizikai síkra, halld meg magad körül a hangokat, abban a térben, ahol elhelyezkedsz. És abban a laza, könnyed, örömteli állapotban, amit most elértél, szép lassan nyisd ki a szemedet, mozgasd meg a testrészeidet, és érkezz meg Köszönöm.